Szia, Laci vagyok. A következő videóban bemutatom, hogy a Kairos milyen területen tud használni. Bizonyára családban, ismeretségi körökben is vannak egyetemre járni szeretnék fiatalok, és mivel sok családban gondot okoz az anyagi hozzájárás előteremtése, hogyha véletlenül nem állami ösztöndíjra sikerül bejutni az egyetemre, akkor viszont ez nagyon sok pénzbe kerül. Nagyon sok fiataltól hallottam, hogy egyetemi évei alatt most is folyamatosan valami multinál dolgozik éjszaka, áruk eltöltött, illetve a családtagoktól tudom az ilyen információkat. Hát bizony nagyon megterhelő a tanulás mellett, de vele gondolsz, akkor ez egy nagyon nagy segítség a Kairos, hogy egy olyan anyagi tőkét tud biztosítani, hogy ettől a munkától megkíméletbe vagy, illetve lesz időt tanulni is. Ugyanez a helyzet a pályakezdő fiataloknál is, hiszen egy tőzsdiplomás vagy egy új szakmával rendelkező ember ki van téve a munkaerőpiaci viszontagságoknak, hiszen nagyon könnyen kirúgják őket, illetve kihasználják őket. Minimálbér körüli összegért dolgoztatják őket, illetve olyan beosztásokat kapnak, amivel egy dologra nem telik, hogy fiatalok maradjanak, fiatalság szabadságát élvezzék, tehát nagyon sokan 10-12 órát dolgoznak, és szinte nem marad idejük semmire. Ugyanez a helyzet, hogyha például 20-25 éve már dolgozol, semmi biztonság nincs abban, hogy te holnap nem kerülsz az utcára, hiszen akkor az az újabb ötlet, hogy fölvesznek fiatal, mert te már idős vagy. Ha véletlenül netán valami egészségügyi problémád van, akkor szintén azonnal kiverítenek a munkahelyedről, hogyha hosszabb ideig hiányzol. De nem sok jóval kecsegtet az a helyzet sem, amikor már úgy 50 éves kor környékén vagy, hiszen akkor már lassan túl öreg vagy a piacon, hiszen nyugdíjat még nem kapsz, illetve hát, hogyha ez tovább így marad, akkor nem is fog. Bizonyára hallottad, hogy az Európai Unióban, Magyarországi viszonylatban a legmagasabb az átlagnyugdíj, ő szerintük, jövedelem arányok figyelembevételével, igaz, hogy egyik uniós polgár se tovább megélni még 40 000 forintból, de mivel az adatok azt mutatják, hogy 20%-kal magasabb ez az arány, mint a többi európai országban, a fizetés a nyugdíj arány, ezért valószínűleg csökkenteni fogják hosszabb a nyugdíjat, tehát ez nagyon gyönyörű lesz. A Kairos még arra is tud használni, hogyha vállalkozó vagy, és váratlan kiadásai vannak, hiszen fölvenni egy hitelt bármilyen kiegészítés formájában, azt 5 évig tart elintézni, és a kamatok figyelmevételével nagyon jelentőséget tulajdonos egy vállalkozásnál, tehát nagyon sok a pluszköltség, nagyon nagy teher, és ezért, hogyha egy vállalkozó, egy családi projektet felépít a Kairosba, akkor nagyon könnyen 2 év alatt elő tudja teremteni ezt a 500 000 forintot, amit esetleg egy váratlan kiadást el tudna használni. Hát úgy gondolom, hogy ezek olyan érvek, ami miatt érdemes a Kairosszal foglalkozni, hogy kiegészítenénk talán azzal, hogy nagyon sokan szociális segélyből vagy ápolási segélyből élnek, hát abból a 20-25 000 forintból nem igen lehet egyre a kettőre menni, de ugye ez a helyzet, hogyha valaki így sem van, hogyha a fél nem keres olyan sokat, hogy ő vígan el tudjanak boldogulni abból a jövedelemből, akkor viszont nagyon be kell osztani a pénzt, és nagyon fontos az, hogy olyan passzív jövedelme legyen valakinek, hogy ezt biztonságban meg tudja tenni, hogy a gyereket felnevelje, és a váratlan kiadásokhoz ne okozzanak nagyon nagy problémát. Mert amellett, hogy a Kairos még arra is tudjuk használni, hogy egy egész új területet meg tudunk tanítani, illetve meg tudunk tanulni, az online marketinget, ez egy új szakma, ami ugye több 100 000 forintos oktatások vállalatnál hétvégén, illetve hetekig tartó oktatás keretében képzik az embereket. Itt viszont minimális költséggel egy új területet tudsz megismerni, igaz, hogy folyamatosan tudsz ebbe fejlődni, de sporttól nem tök függetlenül, ezt lehet csinálni 30 évesen, de 70 évesen is. Úgyhogy gondold végig az ajánlatomat, vedd fel velem a kapcsolatot, és segítek minden lépésben, segítek dönteni
hogyha ez neked egyedül nem megy, kapsz tőlem annyi információt, hogy meg tud oldani. Köszönöm szépen, szia!